Ez egy jó megelőző szerelés, aztán eladja viszont Szokol. Sidibének ott van még a lehetőség, Sidibe, és csak berúgja valahogy. 4-0 a Lokinak. Tisza után Sidibe is a második gólját szerzi a meccsen. Egészen furcsa körülmények között esik a találat. Itt Sidibe a kapuson és a védőn is valahogy átgyötri a labdát, átbirkózza. És aztán közelről már nem tud hibázni. Mihelistől kap egyébként remek labdát. Fodor rosszul zárja a szöget. Sidibének pedig, ahogy a Debrecennek is azért ezen a meccsen, gyakorlatilag minden bejön. Hiába ütközik baloggal.